A 3 kilós és 54 cm hosszú Gercsényi Zalánt köszöntik a 60-i kórházban. Ő lett Heves megye első babája 2016-ban. Furcsa, hogy mi lettünk az elsők, mert azért ez nem egy mindennapi dolog szerintem. Január 15-re voltunk kiírva, úgyhogy egy két héttel előbb érkezett meg. Szabó Zsolt államtitkár országgyűlési képviselő azt mondta, büszkeség, hogy a megye első idei újszülöttje éppen 60-ban a megújult kórházban látott napvilágot, ahol több mint 500 gyermek születik évente, de a cél a 800 itt megérkező baba. Majd arra is emlékeztetett, hogy a kormány épp január 1-től kínál nagyobb családalapítási támogatásokat a magyar fiataloknak. 210 millió forint házépítésre, családi házépítésre vagy lakásépítésre, mindenképpen újról vagy bővítésről beszélünk, és ezen kívül még ugye van az áfa csökkentés is ebben az esetben, ami még egy plusz 5 millió forintos keretet jelent. Tehát azt lehet mondani, hogy 25 millió forintért egy három gyermekes család, vagy aki három gyermeket vállal, azt megépíthet egy családi házat magának, vásárolhat egy új lakást, egy szóval tud előrelépni. Nekünk nagyon fontos a gyermek, ismert, hogy a születési szám, a születési ráta az ugyan javult rengeteget, de még mindig nem elég jó. Mi azt szeretnénk, hogyha minél több magyar gyermek születne itt Magyarországon, és minél nagyobb mértékben tudnánk nekik segíteni. Zalán köszöntésére érkezett a Heves megyei közgyűlés elnöke Szabó Róbert is, aki kifejtette, a területfejlesztési programok, amelyekért a megye felelős, sok tekintetben tartalmaznak családbarát terveket is. Évről évre Heves megyében a születésszám is nő minden kórházban. 4-5 évvel ezelőtt ez a tendencia, ez csökkenő volt, és azóta sikerült megfordítani. Ez szerintem talán a legörömtelibb dolog. A megyei területfejlesztési operatív programban nagyon nagy hangsúlyt fektetünk az óvoda és a bölcsőde felújításokra. Külön szeretném kiemelni a bölcsőde felújításokat. Szeretnénk nagy mértékben megnövelni Heves megyében a bölcsőde férőhelyek számát. A köszöntésen részt vett Tóth Csaba, a közgyűlés alelnöke is, és a három döntéshozó közösen adta át ajándékait az anyukának és gyermekének.